Megújult a mezőkövesdi Kolpingház kerítése. A javítási munkálatokat a mezőkövesdi polgári kör szervezte meg. A felújításnak köszönhetően egy régóta várt fejlesztés valósult meg az ingatlanon, melynek finanszírozásáról a mezőkövesdi Szent László plébánia gondoskodott. A beruházás keretében mintegy 30 méteres szakaszon szépült meg az épület kerítése. A munkálatok során első lépésben a régi, elkorhadt deszkaborítást távolították el a szakemberek, majd a tartószlopok beállítását követően új lemezelemeket rögzítettek a tartószerkezetre. A felújítást társadalmi munkában mintegy 2 nap alatt végezték el a mezőkövesdi polgári kör tagjai. A beruházás megvalósításáért köszönet illeti dr. Csizmadia István pápai prelátust, a Szent László plébánia pillibánosát, valamint a munkálatok előkészítésében és végrehajtásában önzetlenül segítő és részvevő személyeket. A Kolpingház felújítása a kerítés megszépítésével nem fejeződik be, a következő fontos feladat az épület külső-belső rekonstrukciója lesz, melyet minél előbb szeretnének végrehajtani, tudtuk meg Varga Páltól, a mezőkövesdi Kolping család egyesület elnökétől.